Tamás, megvan a pont, de nem volt egyszerű. Így van, nem volt egyszerű. Hát ugye az elmúlt mérkőzés, ami ugye az otthoni Veszprém meccs volt, annak a hibáit azért megbeszéltük. Többé-kevésbé azt gondolom, hogy próbáltuk is megvalósítani, ami azt jelenti, hogy tényleg volt pár hiba, ami hogyha megismétlődik, akkor azért nem biztos, hogy ezt a meccset is sikerült volna pozitív előjellel venni. Jó kezdtük a mérkőzést, tehát ahogy alakult a mérkőzésnek a lefolyása, abból azt gondoltam én, hogy ha hasonló tempóban, meg hasonló mentalitással védekezünk, meg játszunk, akkor azért az első fél időben egy biztos előny kialakíthattunk volna. Ami sajnos nem sikerült, mert ugye több okból is bele kellett, vagy belecseréltem ugye a felállásba. Az nem azt jelenti, hogy a cserék nem próbálták meg hozzátenni a munkét, nem erről van szó, csak egy kicsit ott azt gondolom, hogy főként a védekezés megbomlott, meg hát támadásban elkövettünk olyan hibákat, mint például elhamarkodott lövés, rossz bejátszások, eladott labdák, és ugye ebből könnyű gólokkal felhoztuk a füredet. Tehát magyarán nem is kellett nagyon megdolgozni azért, hogy szorosabb legyen. Tehát majdnem azt mondom, hogy a saját játékunkat fordítottunk saját magunk ellen. Tehát nem sikerültök elől a támadás variációjunk, eladott labda volt benne, mondom, főleg indulásgóllal feljöttek, és ugye ez bosszantott a csapatot, tehát látszott. Ugye kezdtünk, hogy nem azt mondom, fejbe szétesni, de ez látszott, hogy mindenkit bosszant ez, hogy tudunk mi jó játszani, tehát ahogy az első negyed órában, csak valamiért ez megbomlott. Ugye a Pavelka Zsoltinak a 9. percben megvolt a két perces kiállítása, tehát őt azért cseréltem le, ugye jobb oldalról, nehogy meglegyen neki a három, tehát azért a meccs végéig tudjuk használni. A Zsigmond Ádám ugye az elején jó kezdett, lőtt gólt is, aztán ugye közben azért is kell cserélni, mert volt, aki betegen vállalta a játékot, mint például a Zeitler Dani, tehát ő nem kezdett rosszul, lázas volt, tehát ő az azért látszott, tehát nem volt azért igazából jó paszban, ugye ráadásul a mérkőzésre, akik jobb oldalon szoktak játszani, meg ahogy gyakoroltunk például Szerdán Várpoltán edzőmérkőzésen, a Husztian Blus szintén lázas otthon fekszik, tehát elsőjött a mérkőzésre, amely Zinger Gergő iskolai elfoglaltság miatt annak erre, hogy hétvégén van iskolai elfoglaltság miatt nem tudott részt venni, tehát olyan jobb lövő poszton lett volna bevethető. Tehát igazából hiányosak voltunk a jobb oldalon, és ez azért, hogy itt a cserékre, meg a variációkra az egy kicsit rányomta a bélyegét a támadásba. Úgyhogy talán ennek is köszönhető, hogy kicsit megbomlottunk védekezésbe is, tehát ott könnyű gólokat lőttek, talpról lőttek. Még azt gondolom, hogy nem is a kapus hibája volt annyira, nem azért cseréltem kapust egyébként, mert most olyan rettentő probléma lett volna Norbival, mert amit lehetett fogott, csak ugye ott már, ami annyira szétesett a védekezés, hogy azt gondoltam, hogy egy-két bravúr is kell ahhoz, tehát egy friss kapus kell ahhoz, hogy a rosszabb védekezésünk ellenére ugye hozzá tudjon tenni. Mert ugye persze a Norbit is bosszantotta az, hogy nem olyan a fal előtte, tehát ez nem az ő hibája volt, azért frissítettem kapuba, hát ha egy-két bravúr a rosszabb védekezés ellenére benne van a Mátéba, és akkor tudunk belőle menni. Hát volt őnek is védése, tehát azt gondolom, hogy nem ő rajtuk múlott, tehát ők amit azért lehetett megtettek, a Máténak is volt a második fél időben, azt gondolom, hogy fontos védése, meg hát volt olyan, amikor szintén nem volt előtte jó védekezés, és akkor talpról gólt kaptunk, lőtek hosszú alsó talpról, stb. Kapusokat ez mindig bosszantja, hogy ez más lelkületű játékos a kapus, tehát ő neki azt gondolom, hogy mindegyik olyan, hogy szinte minden gól fáj, de hát aztán neki kell ugye leginkább túllépni az egészen, mert abból nem lehet profitálni, hogyha elgondolkozik rajta. Úgyhogy nem voltak könnyű helyzetben a mai mérkőzésen a kapusaink, de hál' Istennek a mérkőzés végére azért sikerült főleg azt gondolom, hogy támadásban megoldani, tehát mindig az ellenfél előtt jártunk azért egy lépéssel. A meccs közben azon gondolkoztam, hogy te milyen csapatot hoztál el magaddal, de tulajdonképpen megadtad erre a kérdésre a választ, hiszen azért betegek voltak a fiúk. Viszont a Füred is elég gyenge csapattal, idézőjelben gyenge csapattal állt ki, hiszen ők játszanak vidéken másik csapatukkal, ahhoz képest viszont nagyon-nagyon jól hajtottak, és elég szoros volt a küzdelem. Én azt láttam, hogy gyorsabbak voltak, mint ti. Így van, hát ugye azt azért tudni kell, hogy ők azért jóval többet edzenek, mint mi. Tehát ugye azért ők NB1-es feltételek mögött készülnek, ugye azt jelenti, hogy az iskolai elfoglaltságot is úgy alakítják nekik, hogy azért tudjanak edzésre járni akár délután, akár délután, tehát azt mondom, nem tudom pontosan, de a napi kettő biztos belefér nekik, akár konditermi edzés, akár labdás, akár taktikai, teljesen mindegy. Tehát ők azért erre készülnek, tehát ebbe partner az iskolájuk is, illetve az egyesület. Ugye ez két osztályon magasabb szint, ezt azért tudni kell, tehát itt azért egész mások a feltételek. Most annak ellenére, hogy fiatalok, természetesen ügyesek voltak, és hát ez az edzettségi állapot, az kijön. Ez ugye látszott a múlt héten a Veszprém meccsen is. Tehát ott azt gondolom, hogy egy jobb iramú mérkőzést játszottunk talán, mint ez.
de azt az iramot nem bírtuk végig. Tehát azzal a kerettel mondjuk, most mondok egy példát, aki mondjuk heti egyet edz velünk, mondjuk a Meitzinger Gergő, mert Sopronba jár egyetemre, az ugye heti egyedzésen ott van, ha felkerül a pályára, akkor megpróbálja hozzátenni, de nem biztos, hogy abban a szituációban éppen el fogja dönteni pluszban a mérkőzést, mint az, aki mondjuk folyamatosan edzésben van, és tudja a taktikai figurákat, mondjuk egy veszprémi csapat, amelyiknek a két ember hátrányos figuráját mondjuk megettük az 54. meg az 55. percbe, és mind a kettőből gólt lőttek. Ők meg tudták oldani, mert együtt készülnek, mi nem tudtuk megoldani. Mi ebből úgy tudunk profitálni, hogy ezeket a hibáinkat próbáljuk a javunkra fordítani, úgyhogy hasznosítjuk, tehát az, hogy mi is átveszünk dolgokat csapatoktól, próbáljuk figyelgetni, hogy miket lehet játszani természetesen, tehát az mindig az edzőnek is fontos, meg a játékosnak is fontos, hogy egy új impulzus kapjon, tehát tudjunk tovább lépni játékba. Ez azért összességében idén megvalósult, most is látszott, hogy voltak szép játékaink, tehát zicserekig eljátszottuk a mérkőzést, viszont rengetegszer agyalőttük a kapust, tehát most mondhatnánk azt, hogy jó, gyorsabbak voltak. Az viszont látszott, ami javunkra billenti a mérleg nyelvét, hogy mi taktikailag értebbek vagyunk, tehát ha megvalósult a játékunk, amit szeretnénk volna játszani mondjuk, akár egy időkérés után, eljutottunk az ígyszerig, de mondjuk telibe lőttük belőle a kapust, mert a végén rosszul döntöttünk, tehát nem lábközé lőttük, hanem mondjuk kijött a kapus szemaforba, hogy a kezét lábát emelte, agyon lőttük, tehát odáig tud segíteni a edző, hogy az ellenfél játékát látva mit kéne játszani. Ha a játékos tudja csak belőni a végén, tehát ha ezt megvalósítja, akkor mondtam is nekik időkérésnél, ki jönnek nyitottra, azon fog múlni a mérkőzés, hogy belőjük az ittszert, vagy nem. Ha nem lőjük be, mind a Veszprém ellen, az intott védekezésben egyből 0 gólt kapunk, és az a legkönnyebb gól. Tehát ezen múlott, most hasonló szitu volt, tehát időkérés után az első ittszer, eljutottunk a kapussal szembe, kihagytuk, indult a gólt kapunk. Tehát ezek előre lejátszott dolgok, tehát azért mondom, hogy ebből tanulunk, vagy tanulni kell, hogyha tudunk belőle tanulni, akkor előny kovácsolunk belőle, hogyha nem tudunk, akkor pedig hát nyer az ellenfél, mint múlt héten, most nem, tehát most ez a javunkra billentett a mérleg nyelvét. Taktikailag érettebbek vagytok, de hát nem csak taktikailag, azért egy jóval korosabb csapat volt itt, tehát felnőttek játszottak tulajdonképpen gyerekek ellen, viszont ezek a gyerekek nem ijedtek meg tőletek. Nem lehet, hogy az volt az oka annak, hogy egy kicsit ti meghökköltetek, hogy hát ezek a gyerekek hajtanak és csinálni akarják, és nem számít, ütjük, verjük őket, és mégis mennek? Nem gondolnám ezt, ugye ezt is megbeszéltük. Ugye mondom, főleg ugye mindig a vereségből tanul az ember, tehát a vesztes hazai mérkőzés kapcsán ugye volt a Veszprémnek olyan játékosa, a mi meccsünkön, Ajkán, ahol mondjuk a középső védők tekintélyparancsolóan védekeztek. Tehát mondjuk az első támadásunknál mondjuk, és idézőjelbe, pofán verték a Tömör Csabit, mondjuk, nem kapott egy sárgát se. Második fél időben két kézzel levegőbe fellökték a Fülöp Janit, nem kapott két perces kiállítást, tehát hogyha ezek így elcsúsznak a mérkőzésen, de azért nyomot hagynak mondjuk bennünk, mi meg ugyanezt nem tesszük meg, akkor azért a fiatal játékost ugye mondjuk egy ilyen mérkőzésen, vagy ezeken a meccseken bele lehet lovalni abba, és erről beszélünk is az öldözőbe, hogy igenis ő ezeket meg tudja valósítani. Tehát azért a kemény védekezésünk az elején azt gondolom, hogy jól működött. Ugye akkor el is mentünk 6-1-re, 7-2-re, ha jól emlékszem, 7-2-re, arra konkrétan emlékszem. És ugye ha ez így folytatódott volna tovább, akkor azt gondolom, hogy egy magabiztos győzelem lehetett volna. Azonban ugye, ahogy mondtam, megbomlott a védekezés, és ezek a faltok, ezek a megállító faltok, ezek a kemény férfias dolgok már hiányoztak akkor. Nem találkoztunk az ellenféllel magyarul védekezésbe, és onnantól kezdve már az ő játékuk volt. Tehát akkor már tudtak szabadon lőni, akkor már ráeszméltek ők is arra, hogy igenis, hát ők tudnak itt gólt lőni, meg indulócselezni tudnak, meg stb., mert nem értünk oda, vagy nem akartunk, vagy megbomlott ez az egész. Tehát az első negyed órában jól működött, utána megbomlott, és ennek tudható be az, hogy ez a különbség, aminek lenni kellett volna, nem jött ki. Tehát igazából én azt gondolom, hogy az egész mérkőzésre talán ez nyomta rá a bélyegét eredmény szinten, hogy a védekezésünk bomlott meg az első negyed óra után. Az, hogy miért, tehát azt vissza kéne nézni. Ugye nem cseréltünk, tehát ugye ott az volt, hogy a Zsigmond Ádám beállt például jobb lövőbe, nem jött le cserébe, ugye a középen a elég mozgékony gyerek volt, utána a Szőke srác, ugye az megcselezte az első-második fél időben is a középső védelmünket, a második fél időben is lőtt belőle gólt. Tehát oda azért azt gondolom, hogy gyorsabb ember kellett volna, nem cseréltünk, nem tudtunk, vagy nem akartunk cserélni, ez ugye hiba volt, és onnantól kezdve ugye ezzel a védekezéssel felhoztuk őket, tehát ez eredményezte a szorosabb eredményt. Én azt láttam, hogy volt nekik egy jobb szélsőjük, akit ti mindig üresen hagytatok, és ők azt azért játszották is szépen, és jó eredménnyel. Hát ugye ez volt az egyik, amit beszélünk, ugye, hogy a
A Dani az ugye azon az oldalon, tehát az ő jobb szélükön, tehát nálunk a bal szélső ugye lázasan játszott, tehát őt próbáltuk ugye spanolni, de hát azért valaki betegen vállalja a játékot, azért az nem az igazi, meg hát az egészségét azt nem lehet kockára tenni. A Barna, ugye aki utána beállt lőtt indulásgólt, és ő először jól szállt be a mérkőzésbe, azt gondolom, tehát főleg a góljai hatására. Utána azonban védekezésben egy kicsit a keménysége hiányzott talán, tehát ez az, amiről beszéltünk, tehát ez a férfias, ugye itt a második fél időben próbáltam egy túloldalra bekiabálni, hogy menjen föl, faltoljon, idézőjelben pakoljon oda, mert anélkül a kézzel nem működik. Tehát pontosan ezért, mert ilyen csapatok ellen, ahol azért, hogy mondjam, jobb a háttér, nagyobb a, úgymond az előképzettség, azt nem azt mondom, hogy nálunk nincs előképzettség, hanem nincs az a folyamatos terhelés, mint náluk, tehát ők jobb edzettségi állapotban vannak, és ez mondjuk nem az egyesületünk hibája, hanem nekünk ezek a lehetőségeink, nekik meg ezek, és ilyenkor ez a különbség kijöhet, hogyha ezeket a dolgokat, amiket kérek, nem csináljuk meg, mert ezeket ezzel lehet ellensúlyozni. Többé-kevésbé sikerült, annyira sikerült, hogy 5 gólos győzelem lett belőle, tehát most ezzel azt gondolom, hogy 2 ponttal vagyunk megelégedve, meg az eredménnyel. Nem tudtuk, hogy milyen csapattal fognak jönni. Most azt gondolom, hogy amit múlt héten elvesztettünk ugye a Veszprém ellen, az most visszajött, tehát ez mindig olyan, hogy ezek ellen az U23-as csapatok ellen nem tudjuk, hogy milyen felállásba állnak ki ellenünk. Tehát valamikor mondjuk Veszprémbe például, amikor döntetlent játszottunk, az egy nagyon jó meccs volt. Ott rosszul jöttünk ki belőle, mert szinte mindenki játszott ellenünk, és döntetlen lett. Most akár ugyanaz a veszprémi csapat egy következő meccsen elmegy idegenbe, és kikapott mondjuk 8-al, és akkor ezzel nem azt mondom, hogy irreálisra teszik a bajnokságot, de azoknak a csapatoknak, akik eredményt akarnak elérni, azoknak nehézzé. És most lehet, hogy nekünk ez volt idézve a mai meccsen, meg ez volt a szerencsénk, hogy ők egy fiatalabb korosztály álltak ki. Tehát most így azt gondolom, hogy így 50-50 alapon most valamikor buktunk ezért, valamikor pedig visszajött, most visszajött. A végén számoljuk össze a pontokat, az a lényeg. Azt tudod, hogy a Zsoltnak miből adódott ez a 2 perces kiállítása? Hát azt gondolom, hogy pont ebből, hogy a Zsolti az egy félsen védekező játékos, tehát most ez egy felnőtt mezőnyben, ezek a faltok simán elmennek, tehát amit most ugye kiosztott, ezt beszéltük is, tehát hogy szemben, hogyha 15-20 kilóval könnyebb srác van, akkor az ugyanakkor a test-a-test elleni játéknál nem biztos, hogy úgy fog talajt, vagy, és tehát ez nem azt jelenti, hogy durván játszunk, nem jellemző ránk a durva játék abszolút. Én azt gondolom, hogy nem kell, tehát én nem most haragszom a Zsoltra ezért, mert ő megvalósította azt, amit szeretnünk volna. Majdnem azt mondom, még azt is beszéltük, aki az a csapat, amelyik nem kap 2 perceket, az nem is védekezik, tehát ez azért hozzátartozik a kézlabdához.
Köszönjük még tovább!